Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a Tegyük a helyére sorozat ma esti nézőit, a Facebook előtt, a YouTube csatornán, minden egyéb fórumon, ahol csatlakoztok ma hozzánk, és nagy szeretettel köszöntöm itt a stúdióban az elnyűhetetlen, fáradhatatlan stábot, Murányi Tibi és kedves felesége Jucus személyében. Nagyon hálásak vagyunk nekik, hogy az ünnep előestéjén is itt töltik az idejüket velünk, és belefektettek időt, energiát abba, hogy ez a mai adás is megvalósulhasson. Illetve nagy szeretettel köszöntöm a beszélgető társaimat, Lakatos Bélát, Piszter Gábort és Palatinus Zoltánt. A későbbiek során majd több infót is szeretnénk azért megtudni rólatok bizonyos speciális témában. Én Fóris Attila vagyok, és mielőtt belevágnánk a ma esti beszélgetésbe, szeretném elmondani azt, hogy amennyiben szeretnétek értesülni arról, hogyha hasonló tartalmak kerülnek fel a YouTube csatornánkra, akkor kérünk titeket, hogy iratkozzatok fel, kattintsatok rá a feliratkozás gombra a YouTube csatornán, és fogtok rögtön információhoz jutni, értesülni arról, hogyha bármilyen új tartalom megjelenik, érdemes bennünket követni, tehát a YouTube-on is, Facebookon is, most már talán az Instagramon is, és ki tudja még, hogy mit hoz a jövő. Szóval nagyon örülünk, hogy ilyen online formában is együtt lehetünk veletek, de mindazonáltal mindenkit arra is biztatunk, hogyha tehetitek el, gyertek el személyesen is az istentiszteleteinkre, amik vasárnap délelőtt 10 órától vannak az AP rendezvénytérben, Újpesten. Ott is nagy szeretettel várunk benneteket. Különösen ajánljuk a figyelmetekbe a húsvét délelőtti istentiszteletet, ami egy úrvacsorai istentisztelet lesz. Egy igazi nagy ünneplés, hiszen egy hatalmas ünnep van most, amikor is arról emlékezünk meg, hogy mekkora szeretetet tanúsított irántunk a názáreti Jézus, amikor meghalt értünk a kereszten, és hogy mekkora dolog történt, ami az egész univerzumot megrengette, amikor a legnagyobb ellenségünket, a halált győzte le. No de hát akkor térjünk rá a mai témánkra. A mai beszélgetésünknek az apropóját az adja, hogy immár több egyszer elindul a BPA Bibliaiskola, ami az Új Élet Bibliaiskola, BPA Bibliaiskola névre hallgat. Ez a sorozat április 8-tól 6 héten keresztül, hétfőn esténként lesz, 18 órától, és szeretnénk most arról beszélgetni, hogy mi is fog zajlani itt. Én bízom benne, hogy ahogyan már eddig is nagyon sokan jelentkeztetek erre a kurzusra, hogy ilyen csúnya szavakat használjunk, lesznek még sokan, akik csatlakoztok hozzánk. Szeretnénk ezt kedvet csinálni, és arról beszélgetni, hogy miért fontos az, hogy az ember egy ilyenen részt vegyen, mik az előnyei, milyen hatást gyakorol az embernek az életére és a sorsára, és nem árulok el nagy titkot, hogy a sok tanár közül, akik valamilyen formában meg fognak nyilvánulni ezeken a sorozatokon, most 3 itt ül velem a stúdióban, tehát ők a vendégeink, tehát mind a 3-an, Béla és Gábor is és Zoli is fognak, hát hogy úgy mondjam, tanítani ebben a Biblia suliban, ebben a Biblia iskolában. Annyit még előjáróban elmondanék, hogy ennek a struktúrája úgy fog fölépülni, hogy hétfőn esténként, tehát április 8-tól 6 héten keresztül 6 órakor találkozunk, egy beszélgetéssel, imádkozással, személyes imákkal, dicsőítéssel fogunk tölteni 1 órát. Szeretnénk lehetőséget adni arra, hogyha most érkeztél a gyülekezetbe, akár új megtérőként, akár csatlakozóként, vagy már régóta ide jársz, de úgy érzed, hogy a kapcsolataid még nem alakultak ki, de szeretnél közelebbi kapcsolatokat kiépíteni, és belekerülni a gyülekezet vérkeringésébe, akkor mindenképpen gyere el ezekre az estékre, tehát kiváló lehetőség lesz 6-tól 7 óráig, hogy személyes kontaktba kerüljünk, és aztán 7 órától 3 csoportra fogunk oszlani. Lesz egy alapozó csoport, ami kifejezetten azoknak szól, akik most indultak el a hit útján, ha a közelmúltban tértél meg, és szeretnéd jobban megismerni Jézus Krisztus, szeretnéd jobban megismerni a Bibliát, szeretnél eligazodni, akkor ez a sorozat mindenképpen neked szól, illetve akkor is, hogyha szeretnéd újra gondolni a hitednek az alapjait, vagy hogyha más közösségből érkeztél, és kicsit furcsa talán neked elsőre az, hogy mi zajlik nálunk, akkor szerintem sok mindent megértesz, hogyha részt veszel ezen az alapozó sorozaton, tehát ennek a címe az lesz, hogy Első lépések Istennel. Aztán lesz egy másik sorozat párhuzamosan, ami már csúfoljuk haladónak ezt a csoportot, szóval ami a haladó csoport lesz,
Ennek a címe az lesz, hogy az új identitásom Krisztusban. Itt arról fogunk beszélgetni, és abban fogunk elmélyülni, hogy mekkora lehetőséget kaptunk akkor, amikor Jézus Krisztusban egy új identitást nyertünk, hogy micsoda lehetőségek rejlenek ebben az új identitásban, és lesz egy harmadik, ami, hát, hogy látom, a jelentkezések alapján majdhogy nem a legnépszerűbb eddig, sőt, biztosan a legnépszerűbb. Ennek az lesz a címe, hogy az én személyes küldetésem, ez egyfajta szolgálatra való felkészítés lesz, ami azt a célt szolgálja, hogy felismerd az ajándékaidat, a képességeidet, a tehetségedet, és hogy bele tudj állni abba a küldetésbe, amit Isten neked személyesen elkészített. No, hát a rövid összefoglaló után akkor térjünk is rá a tárgyra a beszélgető társakkal, és az lenne az első kérdésem hozzátok, hogy ti, amikor megtértetek, akkor volt-e ilyen lehetőségetek, hogy valami hasonlón részt vegyetek? Ha volt, akkor az milyen hatást gyakorolt az életetekre? Akkor, amikor megtértetek, mennyire tudtatok elmélyülni a Bibliának az igazságaiban, és hogy mit jelentett ez akkor a számotokra? Úgyhogy kezdjük is a tőlem legtávolabb ülővel, Lakatos Béla barátommal, hogy te hogy élted ezt meg megtérésed hajnalán? A megtérésem hajnalán úgy történt, hogy én vasárnap elmondtam a megtérő imát, ez egy vasárnapi nap volt, és másnap már mentem egy ilyen alapozó, nem is bibliaiskolába, hanem egy ilyen alapozó klubba, az még a Metro klubban volt, nem tudom, talán még sokan emlékeznek rá. És ez óriási élmény volt. Tehát óriási élmény volt, hogy itt test közelből interaktív módon félig meddig lehetett az Istennek az igéjét tanulmányozni, hallgatni az ott szolgáló előadókat. Nagyon magával ragadó volt, és nekem nagyon sokat jelentett, és aztán persze nagyon sok bibliaiskolában vettem részt, nem ilyen típusúba, hanem a klasszikus bibliaiskolákban, ahol kiáll az előadó és tanít, mert ugye ez más lesz, azt talán hozzáteszem, hogy ez egy interaktív bibliaiskola lesz, és ez egy fontos szempont. Ez is jó, én azt is jónak tartottam egyébként, szerintem az is nagyon hasznos, hogyha valaki kiáll és elmondja az anyagot, természetesen az nem hátrány, hogyha inspiráltan és hogyha hitét osztja meg, nem csak ismeretet, nem csak információt. Úgyhogy nekem volt erre lehetőségem, és éltem is vele. Nagyon szerettem, és mind a mai napig nagyon szeretem, és itt zárójelbe szeretném megjegyezni, hogy mind a 3 kurzusra várunk egyébként idősebb hívőket is. Tehát az alapokat megerősíteni, az nem egy hátrány. Szerintem újra és újra megerősödni az alapokban, az alapkijelentésekben, az mindig frissítő, lehet tudhatni a hívő embernek az életébe, és különösen azért javaslom, meg ajánlom mindenkinek, mert gyakorlatilag ezek istentiszteletek lesznek. Tehát ez dicsőítés, beszélgetés, és meg tud újulni az ember a közösséghez való viszonyában is, szerintem nagyon sokan el vannak idegenedve a közösségtől. Ez lehet egy módja annak, hogy a közösséghez újra közelebb kerüljön, akár valaki, aki eltávolodott az elmúlt időszakban az autonóm gyülekezettől, vagy a keresztény közösségtől, magától a közösségektől, és mondom még egyszer, szerintem olyan üzenetek fognak elhangzani, amik nem csak az újonnan megtért hívők számára lesz áldás, értem itt az alapozó bibliaiskolát, hanem szerintem idősebb hívők számára is frissítőleg tud majd hatni. Szóval egy mondat, volt szerencsém, és éltem vele, és nagyon szerettem, és mind a mai napig szerintem nagyon fontosnak tartom azt, hogy ilyen típusú alkalmakra eljöjjenek azok, akik szeretnének megújulni, gyakorlatilag megerősödni. Köszönöm szépen. Zoli, amennyire a te megtérés történetedet ismerem, és a személyiségedet, egy meglehetősen mélyen, alaposan, rendszerezetten gondolkodó ember vagy, és ha jók az információim, akkor azért te rögtön elég magasra tetted a léced a megtérésed után, amikor úgy kezdted keresni, kutatni a Biblia igazságait, hogy mennyire érezted azt, hogy ez fontos volt, hogy valami mélyebb megismerés legyen. Hogy látod, hogy milyen szerepe van ennek a te személyes életedben, milyen szerepe volt ennek, illetve milyen szerepe lehet valakinek az életében, aki most keresi az Urat, vagy már régebb óta, ahogy a Béla is mondta, az Úrral jár, de szeretne bizonyos dolgokat tisztába tenni a szívében, a gondolkodásában. Érdekes dolog. A rövid válasz az, hogy hát hogyan váltam én ilyen rendszerezetté, tehát hogy amikor megtértem, én nem emlékszem arra, bár elég régen volt, hogy ez a 90-es évek
első felébe volt, amikor én megtértem, akkor nem volt ilyen rendszerezett bibliaóra, én legalábbis nem emlékszem rá, istentiszteletek voltak, igehirdetések voltak, és én próbáltam a Bibliát megérteni, meg kérdéseket feltenni, de hogy rengeteg olyan látszólagos ellentmondás volt, ugye már akkor előkerült számomra ez a kegyelem, vagy a törvény kérdése, vagy szóval ilyenkor azért, amikor az ember megtér, akkor rengeteg, az ördög azért próbál róla gondoskodni, hogy jó sok kérdés legyen, ami nehezen megválaszolható, és sok kérdés volt, amire nem tudott válaszolni senki. Tehát nekem a megtérésem után az első 2 év az ilyen szempontból elég harcos volt, és aztán így kötöttem ki végül a teológián, mert hogy meg akartam érteni dolgokat, amikre mások nem tudtak válaszolni, és ott tényleg az Úr segített abban, hogy konkrét kijelentéseket kaptam dolgokról, összefüggésekről, a kegyelem kérdésében például, emlékszem, hogy a zsidók 10-zel elég sokat küzdöttem, ugye, hogy most akkor elveszíthető az üdvösség, nem veszíthető el, mi van, ha vétkezünk, tehát egy jó pár ilyen szokványos kérdéssel küzdöttem. Nem nagyon volt, aki erre akkor választ tudott volna adni. Tehát most azt mondom, hogy ha akkor lett volna egy olyan bibliaiskola, mint amit mi itt tervezünk, hogy mondjuk az új hívők eljönnek, kérdezhetnek, interaktív, beszélgethetünk dolgokról, elmondhatják a dilemmáikat, együtt imádkozhatunk, elmondhatjuk azokat a dolgokat, amire Isten bennünket elvezetett, mert ugye azért azt tudni kell, hogy a Biblia az nem egy egyszerű könyv, amit úgy elolvas az ember és érti, hanem amiből Isten jelent ki számunkra dolgokat és igazságokat, és egyébként megtapasztaltam, hogy ezek az igazságok valóban megszabadítanak. És ez egy nagyon jó dolog, hogy amin mi már keresztül mentünk, amit mi már megharcoltunk, azt most azoknak, akik eljönnek ebbe a bibliaiskolába, nem kell a saját életükbe ilyen formában végigharcolni, mert hogy tudnak velünk beszélgetni, és el tudjuk mondani, tudunk ezekről a dolgokról bizonyságot tenni, és talán tudunk választ adni a kérdéseikre. Nekem nagy baj volt, hogy a kegyelem és a törvény kérdésében nem kaptam válaszokat. Aztán volt egy amerikai tanárom, meg aztán én eléggé elmentem erre az amerikai vonalra, ahol tényleg a kegyelem evangéliumát hordoztak, vagy tanították, és akkor helyre kerültek ezek a dolgok. De azért ez egy 3 év küszködés volt a megtérés után, és voltak nagyon nehéz lelki pillanatok, meg szorongások. Hát, ha ezektől meg tudjuk szabadítani azokat a hívőket, akik most eljönnek ebbe a bibliaiskolába, akkor nem éltünk hiába. Nagyon jó. Köszönöm szépen. Szinte már bánom, hogy tanárként fogok részt venni, és nem tanulóként. Annyira ébresztő, hogy beszéltek erről a sztoriról. Gábor, a te életedben hogy volt ez? Volt-e ilyen lehetőséged? Ha igen, akkor éltél vele? Ha nem, vagy akár ha éltél vele, miért javaslod ezt azoknak, akik most néznek, hallgatnak bennünket, vagy gondolkodnak azon, hogy jelentkezzenek el. Egyébként itt szeretném még jegyezni, és majd még párszor az adás folyamán el fog ez hangozni, hogy a Facebook oldalunkon, ha nézitek az adást, akkor a kommentben elhelyeztük a kommentekben azt a jelentkezési felületet, amire ha rákattintotok, akkor tudtok regisztrálni erre a kurzusra, úgyhogy várjuk nagy szeretettel a jelentkezéseiteket, de akkor visszaadom a szót Gábornak. Szóval Gábor. Én azért tartom jónak, és azért is örülök, hogy részese vagyok ennek, mert nekem nem volt ilyen lehetőségem, és ez nyilván akkora jelenben nem tűnt fel, ennek a hiánya, mint inkább később. Én olyan szerencsés voltam, hogy én tínédzser koromban szólítottam meg Istent, és talált el először, és eltelt jó pár év, amikor én szerettem Istent, olvastam a Bibliát, jártam gyülekezetbe, de hát most úgy mondom, 97 volt ez, tehát 97 nyara, és olyan 2008-10 volt az, amikor, tehát ebben volt egy fejlődés, volt benne öröm, stb. Az Úrra jártam, de addigra kezdtek ezek bennem is olyan kérdések lenni, ugye már házasként, 20 évesként az ember dolgozik, éli a mindennapjait, és hogy akkor most
hogy vannak azok a dolgok, amiket nem tapasztalok az életemben, de hát látom, hogy itt van, és akkor ugye sok kérdés, és nekem akkor volt egy ilyen időszakom, hogy 1-2 évet úgy intenzívebben tényleg gyakorlatilag a munkán és a bibliaolvasáson kívül nem töltöttem, nem találtam, nem volt ilyen összeszedett, vagy biztos volt, csak hozzám nem jutott el biblia tanulmányozás, ami gyakorlatilag, ha leegyszerűsítem, akkor ugye az identitásról szól. Tehát önmiről talán a második rész kurzus, ha ezt a szót használtam, hogy ki vagyok én. Tehát, hogy mi történt most, hogy Isten én megtaláltam, ő megtalált, én reagáltam, egyé váltunk, egymáshoz tartozunk, és akkor bennem meg talán úgy tapasztaltam, sokakban van egy ilyen dilemma, hogy akkor ez jó, hogy mint egy életbiztosítás megvan, és akkor nagyon jó lesz majd a túlvilágon, de hogy most itt ennek a jelenben mi az, amit én meg tudok élni, ki vagyok én, mi a küldetésem, az elhívásom, hogyan tudom felöltözni azt a személyiséget, stb. Tehát ezek a dolgok. Úgyhogy én nagyon ajánlom és bátorítok mindenkit, és nem csak azokat, akik már döntöttek Jézus mellett, hanem ugye az előbbi korábbi kurzusok alkalmával is volt olyan, aki érdeklődő volt, elkísérte az érdeklődő rokonát, tehát hogy itt pontosan arra tesszük a hangsúlyt, és azért is én nekem is ez volt a, nem tudom, vágyam, vagy hogy mondjam, a látásom, és ezt meg is tudtuk valósítani, hogy ezek nem menjenek ki ezek az adások, mert ugye sok ember mondta azt, hogy attól jó, hogy tud kérdezni. De ha kamera van, akkor már nem kérdez. És akkor ugye tényleg tudjuk személyesre venni ezeken a kurzusokon, még mindegy, nincs jobb szó egyelőre, a beszélgetést. Tehát, hogy nyilván van egy téma, amivel aki éppen beszélő, ő vezeti a beszélgetést, de kérdezünk, lehet reagálni, lehet kérdezni, úgyhogy én mindenféleképp fontosnak tartom, mert én nekem elmentek évek azzal, mondom, ezek nyilván nem kidobott évek, most nem így mondom, de amit az Oli is mondott, hogy hát ha meg lehet spórolni 6-8 év, vagy 3-4 évnyi nem tudom, de mindegy, tehát hogy nehéz időszakot, akkor ebben nagyon jó, ha tudunk egymásnak segíteni. Úgyhogy én mindenféleképpen ajánlom, és igen, szerintem is jó az, ha az ember akár már régebbi hívő is, de ezeket az alapokat kicsit helyre teszi. Nagyon köszönöm a válaszaitokat, és nagyon érdekes az, hogy a Zoli a te sztoridban is, meg Gábor a tiédben is az derül ki, hogy jó lett volna, hogyha van valamilyen kézzelfogható segítség, valami elérhető segítség. És a következő kérdésem az lenne, hogy talán a múltból adódóan, hiszen biztosan, mint mindent az egyházban, ezt is lehet rosszul csinálni, előfordulhatott az, hogy bibliaiskola, tanítványozás, hogy ilyen megint csak csúnya szavakat használjak, és kurzusozás, és mindenféle egyéb ürügyén régebbi hívők nagy erővel próbálták talán az új hívőknek a gondolkodásmódját, életvitelét programozni, befolyásolni, stb. És kialakult, megmerem kockáztatni, hogy a mi közösségünkben is egy olyan mentalitás, hogy hagyjunk mindenkit békén. Viszont nem biztos, hogy ez feltétlenül helytálló, bár lehet, hogy valakinek abszolút erre van szüksége, hogy mennyire érzitek azt, hogy ti is, akik a gyülekezetben meghatározó emberek vagytok, felelősségetek van, mai divatos kifejezéssel élve a gyülekezetnek egyfajta influencerei vagytok, akik befolyást gyakoroltok más embereknek a hitére. Szóval, hogy mekkora a mi felelősségünk abban, hogy a fiatal hívők, vagy azok, akik keresik az utat, hogy valamilyen megfogható segítséget kapjanak, ami mondjuk nem csak interneten, vagy egyéb felületeken, interneten, hát máshol nem, de ott elérhető tanításokban nyilvánul meg, hanem ami face-to-face. Szóval Bélám, hogy látod ezt a kérdést? Hogy mekkora, hogy van ebben felelősségünk, és hogy mi szerinted a helyes medre ennek? Nyilván ez személyinként változik, hogy mondtad is. Az én személyes életemben ennek nagyon fontos szerepe volt. Azok az emberek, az barátaim, akik hirdették nekem az evangéliumot, akik elvittek a gyülekezetbe, azok már egy pár hónappal előtte megtértek. Tehát volt valamiféle tapasztalatuk már a kereszténységből, tehát
Tehát volt... Akkor ők már idős hívőnek számítottak hozzád képest, hiszen képest már hónapok óta hívők voltak. Hónapok óta hívők voltak, de nagyon Óriási. buzgók voltak, és ez látszott is rajtuk. Tehát még mielőtt ugye rátérnénk el, azért fontos megjegyeznem zárójelben, hogy nekem ők olyan evangéliumot hirdettek, ami így visszagondolok, a kegyelem evangéliuma volt. Tehát ők nem mondták nekem azt, hogy Béla, neked ebből a bűnből meg kell térned abból, és nem egy bűnközpontú evangéliumot hirdettek, nagyon egyszerűen mondták el azt, hogy Isten szeret engem, és hogy Jézus értem halt meg, és engem ez nagyon eltalált. Tehát zárójelbe zárva. Tehát ezek az emberek a megtérésem után kerestek. Akkor még ugye nem volt mobiltelefon. 90-es évekről beszélünk. Nem volt mobiltelefon, jöttek látogatni, hívtak imalkalmakra, de ezt nem úgy kell elképzelni, hogy így kontrolláltak, és hogy akkor nyomást gyakoroltak rám. Nem. Látták bennem az éhséget, a szomjúságot egyrészt, másrészt meg ők felelősnek érezték magukat abban, hogy ők hoztak el a gyülekezetbe, hogy valamilyen módon azért figyeljenek rám, hogy segítsenek engem abban, hogy a gyülekezetbe valamilyen módon be tudjak épülni. Tehát, hogy segítettek ezen az úton engem, és ez nekem nagyon sokat jelentett visszagondolva, és fontos volt az, hogy ők ebben engem bátorítsanak, támogassanak. Egyébként alapvetően egy céltudatos ember vagyok, valószínű, hogy az Úr másképp is meg tudott volna ragadni. Tehát én nem mondom azt, hogyha ők nem lettek volna, akkor elvesztem volna, mert szó sincs erről, és mi nem is erről szeretnénk beszélni, de mégiscsak egy fontos szerepet töltött be, és aztán én ugyanezt adtam át. Megtérésem után szinte az egész család megtért, és akkor én foglalkoztam velük, tehát hogy figyeltem rájuk. Elmentem vidékre hozzájuk, megnéztem őket, hogy mi van velük, hogy vajon ott van-e még a hiteszívükben, stb. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ez egy fontos dolog, jó dolog, hogyha ki tud ez alakulni egy közösségben. Persze természetesen egészséges módon, nem belemászva a másiknak az intim szférájába, de mégis egyfajta felelősséggel vagyunk egymás felé, akkor az nem baj. És természetesen ez a közvetlen környezetünkre vonatkozik elsősorban, bár én oda szoktam menni idegenekhez is az autonóm gyülekezetben mostanában is, meg nekem szokásom, hogyha valakit nem ismerek a gyülekezetből, és látom, hogy ott van már több alkalman, akkor én megvárom, amíg az alkalomnak a vége van, oda megyek és köszönök neki. Valahogy nekem ez természetes, de ez nem egy kényszer az én részemről. Csak úgy érzem, hogy ez fontos. Tehát, hogy különösen azokra az emberekre figyelek oda, akikkel látom, hogy egyedül vannak, nincsen kapcsolataik. Látom, hogy nem valaki hozta őket ide, hanem úgy mindig egyedül vannak, egyedül jönnek, egyedül mennek el. Ha kiszúrok ilyet, akkor oda megyek hozzá általában, és köszönök neki. Szóval szerintem ez fontos dolog. Ez jól is tud működni, rosszul is tud működni ez a dolog. Le tudjuk egymást kontrollálni is, meg ugye voltak ilyen irányzatok, amit most nem akarok megnevezni, amiknek a vége nem annyira lett jó, és nem lettek feltétlenül jól gyümölcsei ennek a fajta tanítványozásnak, de a tanítványozás szerintem jól is tud működni. Jézus mondott ilyet, ugye? Tegyetek tanítványokká embereket, és ez egyébként nyilván egy kisebb, intimebb, személyesebb közegben tud jól működni. Igen, tehát nem csak egy élményt ad át az ember, amikor arról beszél, hogy menjetek és tegyetek tanítványokká embereket, hanem olyanokat, akik belenőnek abba az Isten fia vagyok identitásba, amihez az élet kell, és amihez kellenek olyan emberek, akikkel ezt meg tudja osztani, meg tudja élni, a kérdéseit fel tudja tenni, a harcait, küzdelmeit, sikereit meg tudja osztani. Így van. Visszakanyarodunk az eredeti kérdéssel majd hozzád is, Gábor, de akkor Zoli, neked megadva a szót, hogy mi a mi felelősségünk. Tehát nekünk idősebb hívőknek van ez a jól ismert párbeszéd, amikor két hívő beszélget, és megkérdezi az egyik a másikat, hogy mióta vagy hívő, és mondja, hogy hát én már 15 éve, hát 10 simán letagadhatná, mondja a másik. Szóval nekünk idősebb hívőknek mennyire van felelősségünk a fiatalabb hívők felé? Vagy egyáltalán van felelősségünk, vagy csak úgy az Úrra bízzuk őket, mint ugye szokták ilyenkor mondani, mint Fülöp a Szerecsen komornyékot, aki miután bemerítkezett, továbbment az útján örömmel. Szóval, hogy mennyire van nekünk ebben felelősségünk? Te hogy látod ezt?
Hát ugye a Biblia szerint a gyülekezet az Krisztus teste, és hogy a testnek a tagjai azok szolgálnak egymásnak, vannak különböző ajándékok, és ugye munkálják a tagok egymás épülését. Itt azért a felelősség kérdésében, vagy így szokta a felelősség, meg a tanítás kérdésébe szoktak azért elég rendesen elcsúszni a dolgok, úgyhogy először a felelősséget azért tisztába tenném, hogy a felelősség az nem azt jelenti, hogy mi a másik emberért felelünk a gyülekezetben, hanem azt jelenti, hogy önmagunkért felelünk a másik ember felé. Tehát az a felelősségünk, hogy megosszunk velük olyan dolgokat, ami számukra építő és segíti őket. Az, hogy ő ezzel mit kezd, az nem az én felelősségem. Ez azért nagyon fontos, mert amikor azt gondoljuk, hogy mi másokért felelünk, akkor az nagyon könnyen tud kontrollá válni, ami nem jó. Tehát, hogy meg akarjuk mondani, hogy mit gondoljanak, mit higgyenek, hogyan viselkedjenek, és akkor ez a hogyan öltözködjünktől kezdve nem tudom meddig el tud menni. Tehát nekünk az a felelősségünk szerintem, hogy amit mi az Úrtól kaptunk, amit megértettünk, azzal építsük a többieket. És ugye az interaktív jelleg az meg azért fontos, mert hogy az se a feladatunk, hogy dogmákat toljunk le embereknek a torkán, meg tanításokat toljunk le. Tehát szerintem ahhoz, hogy én valakit építeni tudjak, ahhoz az elsődleges dolog az az, hogy megértsem őt. Hogy milyen kérdések foglalkoztatják, hogy milyen élethelyzetben van. Nyilván itt 3 részre szedtük ezt a bibliaiskolát különböző szinteken, és akkor ez a csatorna, hogy ugye nyilván aki becsatlakozik egy szintre, ő azt jelzi, hogy őt most nem tudom, éppen a szolgálattal, meg a gyülekezetbe való helyével kapcsolatos kérdések foglalkoztatják, vagy ha kezdőbe csatlakozik be, akkor a hitnek az alapkérdései foglalkoztatják. De egy nagyon fontos megközelítés az, hogy itt a tanítás úgy történjen, hogy értsük meg, hogy ezeket a testvéreket mi foglalkoztatja, milyen kérdések vannak bennük. És ezekhez kapcsolódva szerintem a legfontosabb, hogy azokat a tapasztalatokat és tudást osszuk meg, ami az Úrtól van. Tehát, hogy ne dogmákat tanítsunk meg ne a gondolkodásokat akarjuk kontrollálni. Nem tudom, mennyire jön le ez, hogy milyen helyzetektől próbálom megvédeni itt a közösséget, de azt gondolom, hogy ez a legfontosabb. Ezt látjuk a Bibliából, és Pál is ezt tette, amikor bement valahova prédikálni, vagy akár a zsidók zsinagógájába bement prédikálni, néhányan követték, nem kényszerített senkire semmit, és akik követték, azokat pedig tanította tovább, és segítette őket, akár a levelein keresztül is, hogy elmélyüljenek a hitben. És még egy dolog fontos, hogy elmélyüljenek a hitbe, tehát hogy a tanításnak alapvetően nem az a célja, hogy az embereknek információk gyűjjenek a fejébe, hanem az a célja, hogy az Úrral való kapcsolatában el tudjon mélyülni, és az Úrral való kapcsolatán keresztül találja meg a helyét, és ebben tudjon fejlődni és épülni, mert ugye a valódi szellemi fejlődést ezt a Szentlélek adja a vele való közösségben, tehát hogy azt hiszem így bőven kifejtettem, hogy mit gondolok a felelősségről, meg mit nem, meg a tanításról, de... Nagyon köszönöm, nagyon fontos dolgokat mondotok, és szeretnék én is csak rákontrázni erre, hogy nem az a célunk, hogy valamilyen felekezeti dogmagyűjteményt átadjunk, hogy uniformizáljuk bárkinek is a gondolkodását. Van egy ígérete az Új Szövetségnek, ami olyan, mintha ellentmondásba kerülne egy ilyen bibliaiskolai vízióval, mert az Új Szövetség ígérete az, hogy nem fogja az egyik ember tanítani a másikat, hogy arra, hogy milyen az Isten, hanem mindannyian személyesen fognak ismerni engem. És ez kétségtelen tény, de mindenképpen szeretnénk inspirációt adni, és segíteni. Tehát ahogyan ez kiválóan működött a Keresztelő János szolgálatában is, hogy az ő szolgálata arról szólt, hogy a vőlegényt és a mennyasszonyt összehozza, és nekünk is az a célunk, hogy mindazok, akik részt vesznek ezeken az estéken,
tapasztalják meg azt, hogy közelebb kerülnek az Úrhoz. Nyilván egymáshoz is közelebb fogunk kerülni, de még egyszer hangsúlyozzuk, hogy nem azért, hogy bárkinek az életébe beleszóljunk, vagy hogy felekezeti szabályokat tanítsunk, vagy azokat várjuk el, hanem azt, hanem pont az a célunk, hogy inspiráljunk mindenkit az Úrral való személyes kapcsolatra, a hitben való növekedésre. Ezek mind-mind nagyon-nagyon hangsúlyos dolgok, amik elhangoztak. Gábor, szeretnéd de még valamivel kiegészíteni ezt a személyes felelősség kérdéskörét? Egyébként nagyon egyetértek azzal, amit Zoli mondott, ugyanakkor az is megfordult a fejembe, hogy Jézus azért érzett felelősséget meg az Isten irántunk, bár az is igaz, hogy mi nem a teremtői vagyunk azoknak az embereknek, akik ugye csatlakoznak hozzánk. Igen, egy-két gondolat volt így bennem. Talán onnan indulnám, vagy abban a kontextusban helyezném az egészet, hogy egy családról beszélünk, majd valamelyikötök ugye mondta, hogy Isten az ő családjába beinvitált minket. És hogyha megnézzük, hogy egy család is hogyan működik, ott nem jó, hogyha akár az idősebb, akár a fiatalabb generáció többre tartja magát a másiknál. Mindegyiknek vannak az élethelyzetéből adódóan olyan lehetőségei, ami a másiknak nincs, és amivel hozzá tud tenni ahhoz, hogy az egész jól működjön. És nyilvánvalóan, ha az ember már átment bizonyos élethelyzeteken, akkor annak azt meg tudja osztani. De talán ami nagyon fontos, hogy amit ugye Zoli is mondott, hogy az embereket ahhoz szeretnénk segíteni, hogy hogyan vegyék föl ők a kapcsolatot Istennel. És szerintem itt van az egésznek a kulcsa, mert érettségre nem lehet úgy szert tenni, hogy megmondom neked, hanem neked kell megküzdeni, és nekem kell megküzdeni az életnek a problémáit, de milyen jó, ha ezt nem egyedül. És milyen jó, hogyha ezt rövidebben, és időben rövidebben, és esetleg olyan közegben, ahol a nagyon nagy buktáktól a testvérek azt mondják, hogy figyelj, vedd észre a jeleit, hogyha ezek történnek, akkor arra nem menj, inkább majd fordulj meg, és akkor te nem a 17. fázisnál veszed észre, hogy rossz úton jársz, hanem a másodiknál. Tehát, hogy le tudjuk rövidíteni egymásnak az ilyenfajta vargabetűit. A másik dolog, ami eszembe jutott, ugye szembe helyezvén mondjuk azt az oktatási rendszert, amiben én nőttem fel, hogy ott áll valaki, ott szembe van a 22 gyerekkel, nagyon gyorsan ledarál nekik valamit, megadja, hogy még mit olvassatok hozzá, és megtörtént a tanítás. Ezzel szemben az, hogy Jézus azt mondta, hogy ő kiválasztott 12-t, hogy ők vele legyenek. Igen. És akkor ő ment 3 éven keresztül ezzel a 12 emberrel, és minden nap iszonyatos intenzív élethelyzetekben együtt ott voltak. Együtt ott voltak, amikor megpróbálták őket Jézus a szavaikkal törbehúzni, amikor jött egy bűnös ember, amikor jött egy megtérő ember, amikor jött valaki, akiben démonok volt, amikor betegség volt, amikor valakinek meghalt a gyereke, stb. Amikor jöttek emberek, akik képmutatóak voltak, ezt Jézus hogy reagált el, amikor őszinte, de olyan emberek, akik sorozatosan rossz döntéseket hoztak, és ott vannak egy élethelyzetben, akkor az Isten kegyelme a számukra mi? Tehát, hogy ők élték Jézussal ezeket a szituációkat, és ugye nekünk is egész egyszerűen, pusztán azért, mert az ember 15 éve nem Isten nélkül éli az életét, hanem vele, vannak már benyomásaink, vannak már tapasztalataink, hogy hogyan éljük ezeket meg, és Istennek mi az akarata, vagy mi a terve, vagy hogyan tudjuk megmaradni a hitben. És pusztán ebből az előnyből, hogy az ember régebb óta jár Istennel, tök jó, hogy tudunk egymásnak segíteni, aki most kezdi felismerni, hogy tényleg Isten ott van velem a nehézségben, ott van velem az áldásban, nem rossz az se, ha áldott vagyok, nem rossz az se, nem Isten haragját mutatja az se, ha nehézség van. Tehát, hogy számos ilyen dolog. És ezért szerintem nagyon fontos tényleg azt hangsúlyozni, hogy egy családban is azért, mert valaki fiatalabb, benne ugyanaz az érték ott van, csak ő még lehet, hogy azt nem ismerte fel. És ugye én, ha most megnézem, nem tudom, tőlem 10 évvel vagy 20 évvel fiatalabb rokonaimat, akkor hát lehet, hogy sokkal tehetségesebbek, mint én, és tehát nem az, hogy én időben előrébb járok, az nekem lehetőséget ad, hogy segítsek nekik olyan dolgokban, hogyha megkérdezik, és ugye hangsúlyozom megint csak azt, hogy ugye azt lehet tanítani, aki szeretne tanulni, és hogyha kérdeznek, akkor sokkal jobban elfogadják a választ, ezt a gyerekeimnél is tudom. Hogyha én mondom, hogy mit, hogy kéne, akkor az kevésbé megy át, de amikor ők egy szituációban benne vannak, és azt mondják, hogy fú, ezt most hogy, akkor tök röviden az ember tud tanácsot adni.
Köszönöm szépen. Mielőtt az utolsó nagy kérdéskörbe vele fognánk, vannak olyan bibliai példák, amikor egy idősebb hívő mentorált egy fiatalabb hívőt? Pál apostol, klasszikus. Timóteusnak azt, hogy láttad a hitemet, láttad az életemet. Egyébként ez egy nagyon fontos szempont, hogy persze elmondjuk elmondjuk a leckét a bibliai iskolába, és megpróbálunk válaszolni, és a többi lesz interakció, jó közösség lesz, hiszem, hogy hozzánk is fog szólni az Úr. Biztos vagyok benne, hogy mi legalább ugyanolyan annyira kapunk áldást, mint azok, akik eljönnek, szóval ez egy jó közösség lesz. De mégiscsak az életünk lesz majd az, ami inspirálja őket egyébként. Tehát ezért ez zárójelbe jegyezzem meg, mert Pál azt mondja, láttad az életemet, a hitemet, láttál engem cselekedni, utalva a Gáborra is, hogy Jézus együtt volt a tanítványokkal, és ilyen szempontból van. És hát ugye Pál mondja a Róma 14-ben, hogy az erősek tartoznak, hogy az erőtlennek az erejét hordozzák. Tehát van a felelősségre visszacsatolva, és van ilyen, abszolút. Köszönöm szépen. Nagyon sokat hangsúlyoztuk már, hogy 3 különböző szinten fog zajlani ez a sorozat. 3 különböző kurzus lesz, és az első lesz az, ami az alapokról szól, a második, ami az új identitásunkról, a harmadik pedig a személyes küldetésről. Most gyorsan ideiglenes szereposztással, Béla, ha már nálad volt a szó, itt az első az alapozó sorozatban lesz az Istennel való kapcsolatról, lesz arról a legmagasabb rendű kapcsolatra, ami létezhet 2 személy között, a szövetségről, hogy hogyan köthetünk szövetséget Istennel, Jézussal. Mivel az egész tényleg, ahogy már sokszor elhangzott, nem a vallásról szól, nem a liturgiáról, nem a ceremóniáról, nem a felekezeti szabályokról, hanem a személyes közösségről, az Istennel való személyes közösségről szól, ezért sokat fogunk beszélgetni itt az alapozó sorozatban arról, hogy hogyan tudunk Istennel kommunikálni, lesz szó az imáról, lesz szó az igéről, amikor Isten szól hozzánk a legkülönbözőbb formákban. Ez is szintén elhangzott már, lesz egy ilyen témánk, ami kifejezetten az Isten családjáról szól, hogy mit jelent Isten családjához tartozni, és egy nagyon izgalmas téma lesz majd az alapozó sorozatnak a végén, ami az úrvacsorát fogja körbejárni. Béla, miért fontosak az alapok? Hát erre viszonylag egyszerű válasz, mert arra tudunk építkezni, tehát az alapok, mint az házépítésnél. Ha egyszerűen akarok válaszolni, akkor ez. Hogy arra tud az a hívő ember építkezni. Nem is tudom, hogy jöttem ide, nem ugrik be, melyik Pálnak a levele, hogy emlékeztetlek, hogy Jézus Krisztus feltámadta a halálból, vagy Timóteusnak írja, vagy nem tudom, vagy a Tesszalonikieknek. És ez úgy melbevágott engem mindig, hogy Pál apostol az üldözések között, ha jól emlékszem, a Tesszalonikai gyülekezetnek mondja, de az is lehet, hogy Timóteusnak, de teljesen mindegy, hogy arra emlékeztet, hogy Jézus Krisztus feltámadta a halálból. Egy ilyen egyszerű igazságra. Szóval értitek, tehát, hogy meg van bocsátva a bűnöt, hogy az alapokról van szó, hogy Jézus a Krisztus. Igen. Tehát, hogy azt gondolom, ez egy újra és újra visszatérő dolog, amit én azt tapasztalok, hogy a Szent Szellem, amikor az alapigazságokat megerősíti az életemben, újra frissít, mint amikor frissítünk a számítógépen, akkor az mindig nagyon üdítő. Mindig átélem azt a katarzist, mint amikor találkoztam az Úrral. Ez olyan, amikor a Szent Szellem ezt megelevenít, és ezért fontos az alapigazságoknak a való megerősödés, és még egyszer hangsúlyozom, hogy újra és újra át tudja ezt élni bárki, és persze természetesen otthon az imakamrádba is át tudod élni, de hogyha már nincs erőd, és nem tudsz úgy egyedül nem tudod megharcolni ezt, és elfáradtál, és elfogyott az erőd, akkor egy lehetőség ez a sorozat is, vagy ez a kurzus, hát most tényleg nem tudok én sem más kifejezést használni erre, ez a közösség arra, hogy megerősödj az alapokban, bármilyen régóta megtértél. Én kifejezetten élvezem mostanában, hogy ezeket az alapigazságokat hangsúlyozza a Szent Szellem az én életemben. Ma is, ahogy imádkoztam reggel otthon, egyszerűen az elevenedett meg bennem a korintusi levél, az 1 Korintus 15-ben, hogyha nem hiszünk a feltámadásba, akkor minden emberen nyomorultabbak vagyunk.
És akkor hiába való mi hitünk. És utána Pál apostol úgy folytatja, de viszont Krisztus feltámadta, egy első zsenge feltámadta halálból. És akkor ez így melbevágott, de annyira olyan szinten melbevágott, hogy így lement róla minden teher. És semmi extra, Jézus feltámadta halálból. És ettől nagyobb kijelentés nem nagyon van. Úgyhogy ennyi. Igen, és hangsúlyoztuk már sokat, hogy az újaknak mekkora nagy szükségük van arra, hogy halljanak az alapokról, és ez egy nagyon-nagyon fontos igazság, hogy amilyen az alap, azt fogja meghatározni azt, hogy mekkora és milyen lesz az épület. Tehát az alapokkal nagyon jó, hogyha rendben vagyunk. Ugyanakkor abban is maximálisan egyetértek veled, Béla, hogy sokszor, amikor az ember életében van egy probléma, szokták mondani azt, hogy akkor vissza a kályhához. Igen. Tehát vissza az alapokhoz, és akkor, amikor újból, ezt most sokféleképpen, de rengeteg igei példát lehet hozni. Tehát nem véletlenül hangsúlyozza ugye Jézus az egyik gyülekezetnek, hogy az a probléma, hogy elhagytátok az első szeretetet, hogy térjetek vissza ahhoz az első szeretethez, amit akkor tapasztaltatok, amikor hívők lettetek, hogy ez az alap. Tehát, hogy térjetek vissza ehhez. Vagy amikor Pál írja a leveleit a galatáknak, és ott pontosan az van, hogy valaki próbált valamiféle más alapot vetni az életükbe, és akkor ebből elindultak a problémák, és lehet, hogy a te életedben is vannak nehézségek, kihívások a hitedben, és lehet, hogy egyszerűen csak arra van szükséged, hogy az alapok rendben legyenek. Tehát, hogy visszatalálj, azt mondja egy másik helyen Pál, hogy senki nem vethet más alapot a meglévőn kívül, és ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos dolog, tehát, hogy mindenképpen nem csak az újaknak, hanem azoknak is javasoljuk, akik még nem is újak, még nem is találkoztál Jézussal, de szeretnél, és érdekel ez a téma, akkor mindenképpen érdemes rászánod az időt, energiát, pénzbe nem kerül, és ha meg régebb óta vagy hívő, akkor is mindenképpen engem is mindig borzasztóan fölüdít. Tehát, hogy az egyik legnagyobb élmény számomra, amikor ezekkel az alapokkal foglalatoskodhatok. Most egy kicsit megfordítjuk a sorrendet, mert a következő kurzusunk az új identitásom Krisztusban lesz. Gábor, miért fontos ez? Ezt tudom, hogy neked nagy szakterületed, ugye, ahogy el is mondtad, számomra, és hogy miért fontos ez? Én úgy foglalnám össze, hogy ahogy nekem összeállt ez a 3 rész, hogy ugye az első rész, ugye az alap, az, amit idézőjelben hangsúlyozni fogunk itt mindannyian, az, hogy Isten ragaszkodik hozzád. Tehát ő hisz benned, jót tervez felőled, az ő gondolatai azok kedvesek, azok érted vannak, nem ellene, tehát hogy az Isten oldaláról van egyfajta elköteleződés minden ember iránt. Ugye ez az alap, amire az Isten irántunk való szeretet, amire épülünk, és a második rész pedig arról szól, hogy mit végez el az emberben, hogyha ezt az elfogadást ő meg tudja ragadni. Tehát, hogy az a fajta második születés, az a fajta újjászületés mit jelent, amikor hozzám megérkezik ez az információ. Ez mit visz bennem véghez, és számomra, ami az én életemben is, vagy az én életemben ilyen drasztikusabban összeállt, az, hogy a személyiségem nincs lezárva. Tehát, hogy nem csak a szüleimtől örököltem viselkedés mintákat és különböző személyiségjegyeket, hanem hiszen pontosan ezt mondja, hogy ahogyan a földi szüleitektől is örököltök, ugyanúgy az Istennek lesztek ti a gyerekei, az ő szelleme költözik belétek is, az ő nem csak az identitását, hanem a személyiségét, a tulajdonságait örökli az ember, ahogy Istennel együtt él, és felismeri, hogy ki ő Krisztusban. És ez olyan fajta szabadságot ad, mert mindannyiunknak van egy sztoria. Tehát mindenki jön valahonnan, mindenkit értek divatos szóval traumák, nehézségek, és azok a hatások, amik az embert érik, azok alakítják az én képét. És az én képből nő ki minden. Tehát ahogy én gondolkozok a jövőmről, ahogy beszélek, amilyen karriert választok, amilyen szituációban döntök, hogy merem vagy nem merem csinálni, vagy mit teszek, ez mind abból nő ki, hogy én hogyan látom magam. És ugye Isten pedig szeretné azt, hogy az a teljesség, az élet, amit ő belénk adott, az határozza meg a mi identitásunkat. És vegyük észre, hogy azok az igazságok, amiket ő tényleg ott mond sok helyen, hogy hát, az embernek lehetetlen, de Istennek semmi sem lehetetlen. Tehát mit jelent az, hogy szabad vagy? Hogy nincs a traumáknak kényszerítő ereje. Ugye vallásos, mindez a hívő közegben a bűnt szoktuk használni,
a világ inkább a trauma szót használja, ezt nagyon sokszor lehet szerintem szinonimaként kezelni, tehát hogy azok a negatív hatások, amik téged elértek, azok úgy látjuk, én is magamon, meg mindenki, ha őszinte, hogy ezek nagyon sokszor a viselkedés mintáit egy ilyen kényszerpályára teszik. És azt mondja Isten, hogy amikor te felismered, hogy én vagyok az, aki terveztelek, nem a szüleid, én vagyok az, aki megáldottalak, aki törődöm veled, akihez tartozol, és a lehetőséged attól függnek, hogy én élek benned és hiszek benned, akkor az ember egyszerűen anélkül lép ki a régi rossz viselkedés mintáiból, hogy nagyon erőlködne, és számomra ezt jelenti az új élet Krisztusban, hogy olyan fajta szabadság, amiről ugye Pál római levélben például nagyon sokat értekezik, hogy olyan dolgokat mond, ami egyszerűen számomra legalábbis nagyon izgalmas, és túlmutat azon, hogy egy megbocsátott bűnös vagyok, akinek az élete ugyanolyan, most értsd jó, szerencsétlen marad, de legalább már Isten nem haragszik rám. hanem annyira. Úgyhogy nem ez a perspektíva, hanem az a perspektíva, hogy gyere ide, és megtanítalak uralkodni az életben velem, és nem másokat elnyomva, ráadásul, hanem mindent, amit én adok neked, azt mások építésére, és azáltal te is épülsz. Na mindegy, nem akarok sokat. Köszönöm szépen. Csak a rend kedvéért, ha már az alapozónál felsoroltuk, az Identitásom Krisztusban sorozatban ezek a témák lesznek terítéken, hogy a régi elmúlt, akkor körbejárjuk azt a kérdést, hogy most, hogy újjászülettél, akkor gyerek vagy szolga, mi a kettő között a különbség, akkor fogunk arról beszélni, hogy mit jelent az, hogy Isten szeret téged, hogy szeretve vagy, mit jelent az, hogy Jézus miatt Isten igaznak nyilvánított téged, hogy mit jelent a megigazulás, fogunk beszélni arról, hogy mit jelent az, hogy Jézus nevében élhetsz, mit jelent Jézus neve, és egy nagyon izgalmas témával fogjuk befejezni, hogy hatalmat kaptál. Hogy van egy felhatalmazás az életedben, nem is akármire, hanem a megbízásra, a szolgálatra, mert ahogy mondtad, Gábor, fontos, hogy Isten hisz bennünk, vagyis hogy bízik bennünk, és ez éppen ezért a harmadik témánk, ami most a legnépszerűbbnek, vagy a harmadik kurzus, ami a jelentkezések alapján eddig a legnépszerűbbnek tűnik, az a szolgálat való felkészítés, vagyis az, hogy mi az én személyes küldetésem. Zoli, egy picit beszélj már nekünk a civil életedről is, mert nagyon kompetens vagy ebbe a témába, hogy csöppensz te bele ide, hogy foglalkozol azzal, úgy egyébként a civil életben is, hogy emberek megtalálják a missziójukat, küldetésüket, és hogy mi az, amit elmondanál ezzel a harmadik sorozattal kapcsolatosan, amit fontosnak tartasz. Úgyhogy tiéd a szó. Messzebbről indulok egy kicsit, tehát nem feltétlenül arról, hogy én mit csinálok a civil életben. Múltkor volt egy beszélgetés online erről a bibliaiskoláról, és akkor mondott a Béla egy dolgot, amit én is fontosnak tartok, hogy a szolgálat az ilyen természetes dolog. És eszembe jutott, hogy véletlenül keveredtünk egy alkalomra a feleségemmel, ahol egyértelműen beazonosítható narcisztikus személyiségzavarral küzdködő prédikátor volt, aki a saját szerepét, és akkor egyébként a pszichológia az egy fontos dolog, amivel foglalkozom a magánéletben, tehát coachinggal, tanácsadással, illetve szervezetfejlesztéssel foglalkozom, és akkor azért ott is vannak emberek, akik ezen keresztül még Istent is végül megismerik, akik nyitottak rá, de hogy rettenetesen groteszk jelenség volt azt nézni, hogy számomra, hogy valaki ott áll a szószéken, és gyakorlatilag a többieket kontrollálni akarja, és ugye ehhez nagyon vonzódnak olyan emberek, akiknek problémájuk van a felelősségvállalással, mert itt végre van egy erős személyiség, aki megmondja, hogy mit kell gondolnom, meg mit kell csinálnom, tehát megszabadulok a felelősségtől. Tehát ha rossz fogalommal élve, tehát ennek még piaca is van ráadásul. És szerintem ezért fontos megérteni a szolgálat vonatkozásában néhány alapelvet, hogy ahogy a Béla akkor mondta, hogy ez egy természetes dolog. Tehát, hogy egyszerűen meg kell érteni, hogy a lelki ajándékok azok nem az érettségnek a mutatói, hiszen Pál apostol Korintusban beszél rengeteg lelki ajándékról, hogy mennyi lelki ajándékkal rendelkezik a korintusi gyülekezet, semmilyen mindenféle csodák történnek, semmilyen lelki ajándékban nem szűkölködnek, majd mond egy olyan mondatot, hogy nem beszélhettem veletek úgy, mint
mint felnőttekhez, csak úgy, mint Krisztusban kisdedekhez, tehát magyarul nem voltak érettek. Tehát nyilvánvaló, hogy az, hogy lelki ajándékok működnek az életünkbe, az nem azt jelenti, hogy mi különbek vagyunk a többieknél, mert ezt mind Isten csinálja. És ugye a szolgálatnak az egyik alapja, ugye az a lelki ajándékok, ezek természet fölöttiek, még akkor is, hogyha nem látványos a megnyilvánulásuk, tehát néha az is lelki ajándék, hogy a Szentléliektől indítatva valakinek mondasz egy mondatot, amitől neki 180 fokba megfordul az élete, és lehet, hogy nem is tudsz róla. Tehát én ennél természet fölöttibb dolgot hirtelenjében nehezen tudok elképzelni. Vagy pont azt mondod valakinek egy teljesen természetes beszélgetés során, amire neki szüksége van. Mert hogy te nem látod az emberek szívét, de Isten látja az emberek szívét. Tehát, hogy fontos, hogy a lelki ajándékok meg tudjanak nyilvánulni, és fontos, hogy ez egy természetet, a kereszténység az egy életstílus, tehát hogy nem arról szól, hogy én önmagamon tartom a figyelmet, és mindig azzal foglalkozom, hogy én ki vagyok, és hogy tudok nagy lenni, és hogy legyen valami neve annak, ami vagyok. Néha van, de általában, tehát azt szoktam mondani szervezetekben, hogy a jó vezetőket ezt nem kinevezik, hanem hogy a környezete felismeri, hogy ő egy jó vezető, szerencsés esetben, és akkor utána, miután ezt már a környezete felismerte, és az emberek követik, akkor a szervezetnek a vezetője is kimondja, hogy akkor ő ezen a területen egy vezető. Tehát lelkészt, vezetőt nem lehet valakiből csinálni. Kinevezni lehet, de attól nem lesz lelkész, csak lesz egy pozíciója, amire kineveztük, vagy nem lesz vezető, vagy nem lesz presbiter, vagy semmi nem lesz, mert ez az Úrtól van. És ha ez az Úrtól van, akkor azt gondolom, hogy az Úrral járás során ez kikristályosodik, hogy egyébként kinek milyen ajándékai vannak. Azért is kikristályosodik, mert vágy lesz a szívembe, hogy bizonyos dolgokat csináljak. Ez az egyik kulcs, hogy van egy vágy bennem, hogy ezt szeretem csinálni, ezt élvezem. És a másik dolog, hogy a többiek meg felismerik, hogy ez a dolog, ez működik. Tehát ha úgy gondolom, hogy én egy lelki tanácsadó vagyok, de senki nem jön hozzám tanácsért, akkor a többiek ezt nem ismerték fel. Tehát, hogy én kinevezhetem magam operaénekesnek, vagy gitárosnak, de szerintem viszonylag kevesen élveznék a hangomat, mert a teológián konkrétan felmentettek himnológiából, azt mondták, hogy elég lesz, hogyha szavalok. Úgyhogy egyébként szeretek énekelni, de hogy ajándékom nincs rá, az valószínű. Tehát, hogy nem tudom, mennyire tudtam jól körbejárni, de hogy úgy az ember Krisztussal jár, éli az életét, akar növekedni, akarja megérteni a dolgokat, és még egy, hogy tehát a fókusz. Tehát, hogy nem önmagamon van a fókusz, hanem Krisztuson van a fókusz, meg a többieken van a fókusz. Megszólítok embereket, beszélgetek velük, kipróbálom magam dolgokba, beismerem, hogyha valami nem működik, vagy nem átütő, tehát nem tudom, bizonyságot teszek többször a gyülekezetbe, beszélek, és nincs, tehát akkor valószínűleg nem ez az a terület, amit nekem az Úr kijelöl. De nincsenek rosszabb vagy jobb területek. Utolsó példa, hogy kisgyerekkoromban, vagy ilyen 10 éves koromban tekertem egy kempingbiciklivel, talán még ismeritek, és sose gondoltam rá, hogy milyen fontos az a kis csavar, ami a kormányt tartja. Csak amikor belementem egy lukba, és azt tapasztaltam, hogy a kormány a kezemben van még mindig, de a bicikli már nincs alattam, és így hasonlandoltam a kormánnyal a kezembe, akkor rájöttem, hogy ez a kis csavar, ami a kormány tartja, az baromi fontos, mert ha az jó lett volna, akkor nem landolok a hasamon. Tehát, hogy az egyházban is szerintem ez a fontos, hogy mindegy, hogy mi a szereped, de ha azt elfogadod, és ott jól érzed magad, ahol a helyed van, akkor egészen biztos, hogy hasznos leszel a nagy egész számára. És ha ezt át tudjuk adni ebbe a kurzusba, akkor az jó lesz. Így van. És ez lesz a célunk. Igazából azt is szoktuk mondani, hogy ez a 3. sorozat, ami párhuzamosan halad majd a többivel, egyfajta lelki-szellemi önismereti
sorozat is, mert abban szeretnénk segíteni, hogy fölismerd az ajándékaidat, fölismerd a jellembeli adottságaidat, a talentumaidat, és hogy fölismerd azt a küldetést, amit Isten személyesen rád bízott, hogy hol van a helyed, a szereped. Úgyhogy tényleg csak azért, mert az előző esetekben is megtettük, lesz szó arról, hogy mi az elhívás és mi a küldetés, hogy mi a szántóföld, tehát hogy hol van a szolgálati területem, ez kizárólag az egyházi liturgiában képzelhető el, vagy esetleg ennél sokkal szélesebb ez a szántóföld, ez a mező. Szó lesz a Saul páncéljáról, hogy vajon a megfelelő felszerelésben akarok-e harcba indulni, vagy sem, vagy ez a sajátom, amiben bele akarnak préselni, vagy sem. Lesz szó a talentumról és a karizmáról, tehát hogy mi a talentum, mi a karizma. Lesz arról, hogy hogyan tudunk különbséget tenni az ötletek, a vágyak, az ambíciók és az Istentől kapott feladat között, vagy akár ideális esetben ez a 4 eset egybe is, és végül, de nem utolsó sorban arról is lesz szó, hogy ez lesz az utolsó leckének majd a cím, hogy maraton, mert az a küldetés, amit az Istentől kaptunk, az egy élethosszig tartó sztori. Ezért szoktuk mondani, hogy aki az Úr szolgálatába áll, az soha nem megy nyugdíjba. Ez egy fantasztikus küldetés, de nem is akar, így van. Nagyon köszönöm a megtisztelő figyelmet, és én a legőszintébben mondom, hogy én már most nagyon sokat tanultam tőletek, úgyhogy vegyük ezt egy 0. leckének, ezt a mait, és szerintem így van ezzel mindenki, aki nézett ma bennünket, aki hallgatott bennünket, és azt gondolom, hogy ez megfelelő inspirációt adott, hogy gyertek el ezekre a sorozatokra, tehát április 8-án indulunk, május 13-áig hétfőn esténként mindösszesen 6 alkalommal kerül sor erre a bibliaiskolára, az Új Élet bibliaiskolára, BPL bibliaiskolára, és ahogyan már az elején is elmondtam, illetve az adás közben is elmondtam, a Facebook élő közvetítésnél a kommentekbe elhelyeztük a jelentkezési felületet, tehát kattints rá erre a felületre, tudsz regisztrálni, várunk hatalmas nagy szeretettel. Talán a későbbiek során majd a YouTube csatornánkon is a kommentek sorozatába betesszük a jelentkezési felületet, szerintem meg fogjuk tudni oldani, és bízom benne, hogy sikerült mindenkinek kedvet csinálnunk ehhez a ragyogó lehetőséghez, úgyhogy találkozunk vasárnap az istentiszteleten, egy rendkívüli húsvéti istentiszteletünk lesz úrvacsorával egybekötve. Addig meg legyen nagyon-nagyon szép ünnepetek, töltsetek sok időt a családdal, legyetek mértékletesek az evésben és az ivásban, és várunk benneteket nagy szeretettel majd a bibliaiskolákon is. Mindenkinek jó éjszakát kívánunk, köszönjük, hogy velünk voltatok.